Sziasztok! Nagyon régen néztünk már olyat, hogy mi várható a következő 48 órában, úgyhogy most szokásunkhoz híven megnézzük azt, hogy a két csoport, az 1-es és a 2-es csoportnak mit mutatnak a lapok, mi az, amire a következő 2 napban számíthattok, és akkor lássunk is hozzá, akik az 1-es csoportot választották, nekik mit mutatnak a kártyák, mi várható a következő 48 órában. Mi várható a következő 48 órában az 1-es csoportot választók számára? Az 1-es csoportot választók számára ötből 3 nagy arkánum, mert hogy kijött az univerzum, a szerencse, a kelyhek 10-es, mint beteljesülés, a kelyhek 5-ös, mint csalódás, és a diadal szekér. Tehát 3 nagy arkánum van, elég jelentős 2 nap előtt álltok, úgy tűnik a számomra. És ezzel amiről beszélnek a lapok, az azt mutatja, hogy ez az égiek által irányított 2 nap, méghozzá úgy értve, hogy fordul a sorskereke, lezárul egy ciklus, befejeződik egy olyan életszakasz, ami eddig ment, és mivel a sorskerék után a beteljesülés, a kelyhek 10-es napja jön, ugyanakkor követi a csalódás is, mert és ebből nekem az jön, hogy bár lesznek jó hozadékai ennek, hogy lezárulnak a dolgok, de lesz olyan szegmense vagy aspektusa ennek az életednek például, hogy ahol viszont nem jó irányba fognak változni a dolgok, de beindulnak. És itt az a lényeg, hogyha eddig úgy érezted, hogy nem haladnak a dolgok, eddig úgy érezted, hogy egy helyben topogtál, akármiben, munkában, párkapcsolatban, bármilyen kapcsolatban, családi kapcsolatban, ott most azt mutatják, hogy jó, akkor az a szakasz lezárul, az égiek lendítenek egyet a sorskerekén, és akkor jöjjön elő az, ami negatív, jöjjön elő az, ami jó, volt vagy van ebben az egészben, de most már induljanak el a dolgok. Hát nem fognak szélsebességgel haladni, az biztos, mert a lapok nem ezt mutatják, hogy ilyen nagyon gyorsra váltanának, nagyon tempósra váltanának, ugyanakkor mégis lesz ennek mindenféle pozitív hozadéka, mert itt van középen a sorskerék, engem legalábbis erre emlékeztet, hogy jó irányba haladnak, indulnak meg a dolgok, annak ellenére, hogy közben esetleg lesz egy-két ilyen kisebb negatív megtapasztalás is, de az igazsághoz hozzátartozik, hogy amikor nagyon jól mennek a dolgaink, akkor nem vagyunk hajlandók arra gondolni, hogy mit kellene másképp csinálni, hogy foglalkozzunk a problémáinkkal, akkor inkább félretesszük, mert most olyan jól érzem magam, nem akarom elrontani a kedvemet azzal, hogy én most a problémákkal foglalkozom.
pedig lehet, hogy ott akkor könnyebben át tudnánk lépni rajta, de itt most azt mutatják a lapok, hogy ez egy olyan pillanat lesz, vagy olyan időszak lesz, amikor ezt már nem lehet tovább odázni, nem lehet időt húzni, félretenni, mert itt van a pillanat, amikor muszáj szembenézni ezekkel a dolgokkal, és azt hiszem, hogy ez pontosan egy olyan időszak, amikor azt akarják, azt akarja az univerzum, az égiek, a teremtő, hogy állj meg az időhúzással, állj meg a döntésképtelenséggel, és állj bele valahogy. Mindegy, hogy hogyan. Soha nem tudjuk meg, hogy jól vagy rosszul döntünk, mert nem tudjuk meg később sem, hogy a másképp döntünk, akkor mi lett volna, hiszen onnantól kezdve elindul egy valóság, és a másik valóságot nem ismerjük meg. Tehát amikor egy döntést meghozunk. De sokan azt gondolják, hogy ha most még nem alkalmas az idő arra, hogy döntsek, vagy még nem áll rendelkezésemre elég információ, hogyha ezzel a kifogással élnek, akkor az egy nagyon logikus és jó dolog. Viszont itt a lapok szerint mindenképpen garantált a csalódás, tehát hogy és jobb előbb túl lenni. Illetve ha nem voltál előbb túl rajta, most érkezik az a pillanat, amikor azt mondják, hogy akkor tedd meg, kérlek. Mert ettől, és akkor ezután következik a torony, ha nem teszi meg az ember önként, amikor így támogató energiákkal segítenek, hogy könnyedén, hiszen itt nézd meg, 5 lapból 4 csodás lap, ez az egy kicsike, ami csalódást jelent, nem a katasztrófa lapja, csak egy kis enyhe csalódás, tehát, hogy itt, ha van egy olyan dolog, amit halogatsz egy ideje, hogy most már dönteni kellene, meg beleállni a dologba, akkor azt mutatják a lapok, hogy most viszonylag kis vérveszteség árán meg tudod lépni, és tedd meg. És nekem ezt mondják most a lapok, akik az egyes csoportot választották számukra. Köszönöm, hogyha itt voltál, ha lájkolsz, feliratkozol, ha még nem iratkoztál fel, és köszönöm, hogyha megírod, hogy mit gondolsz, vagy téged hogyan érint. Minden jót kívánok nektek, és akkor lássuk azt, hogy a másik csoportot választók, nekik mit mutatnak a lapok, mi következik a következő 48 órában a 2-es csoportot választóknak, mit tudhatunk meg az ő életükről, hogyan alakul, mivé változik. Lássuk is, sziasztok! El is kezdtem mindjárt, hogy ne húzzuk az időt, és lássuk, hogy mi az, amit nektek üzennek a lapok. Kijött az érmék lovagja, érmék 5-ös, érmék 8-as, mágus és a botok lovagja. És itt valami nagyon olyan az anyagi világgal, munkával, anyagi értékrendszer, vagy igen, értékrendszerünkkel kapcsolatos. Nagyon lassan haladnak a dolgok, vagy eddig nagyon lassan haladtak. Sok esetben azért is, mert bár sok energiát és sok munkát tettél bele, mégis kirekesztettnek érezted magad, mégis úgy gondoltad, hogy nem vagy elég jó ehhez az egészhez, és most azt mondják a lapok, hogy tedd már félre ezt a hozzáállásodat,
hidd már el, hogy te egy valódi varázsló vagy, egy olyan varázsló, aki képes bármire tulajdonképpen, amit a fejébe vesz, és ezt én szerencsétlen vagyok, és én sosem sikerül nekem semmi, ezt a mentalitást, ezt így légy szíves, tedd félre, és felejtsd el, ha lehet erre az életre mindenképpen, sőt, utána sem baj, hogyha a következőre is elfelejted, mert itt azt mutatják, hogy itt jön a botok lovagja. Tehát ott van benned nem csak ez a megfontolt, komótosan, előre meggondoltan, megfontoltan közlekedő valaki, hanem ez is, akiben ott van a szenvedély, a tűz, aki képes energiát adni mindannak, amit ő csinál, még a varázslásnak is, még a lehetetlen dolgok megvalósításának is, és keresd meg magadban, és felejtsd el végre azt, hogy te nem odavaló vagy, ahol éppen vagy ahova vágysz. Felejtsd el azt, hogy milyen kis hitűség gyötört éveken, vagy akár egész életedben, és koncentrálj arra, hogy mi az a munka, amit ilyen kitartóan végeztél, mi az, amit szeretnél csinálni, és varázsold elő, pusztán a benned lévő tűzzel és szenvedéllyel indulj neki. Lehetséges, hogyha most nem ragadod meg az alkalmat, amikor kínálkozik, akkor utána már sokkal nehezebben tudod megvalósítani, de alapok szerint, mert hogy ez a botok lovagja, az csak egy időleges lehetőséget jelöl, de a mind a többi lap viszont azt mondja, hogy megmarad utána is számodra ez a lehetőség. Nem kell most a következő 2 napban ezt így elkapkodni, hogyha egyébként nem az alaptermészeted, ez a gyorsan neki indulunk és hirtelen döntünk. Ha ez nem az alaptermészeted, akkor utána is lesz erre lehetőséged, mármint arra, hogy tedd félre ezt a kis hitűséget, tedd félre az, hogy te nem vagy elég jó, hogy neked semmi nem úgy sikerül. Tehát az ilyen gondolatokat azt mind úgy kiszórni a kert végébe, az ablakon, akárhova, elküldeni egy lufival föl az égbe. Ezek valódi elengedés technikák, amiről beszélek. Szóval lehet így elengedni őket, és akkor utána beleállni a munkába, utána megkeresni magadban azt a elköteleződés tüzét, ami ahhoz szükséges, hogy valami jót hozzá ki. És ez lehetséges párkapcsolatra ugyanúgy, mint munkára. És itt, tehát amikor arról beszéltem, hogy beletetted már a munkát, az nem csak valódi anyagi munkára utalhat, hanem utalhat egy párkapcsolatra is, ahova te már sok energiát tettél bele, mint munkát, és oda is mondhatod, hogy akkor jó, innentől kezdve megvarázsolom, hogy innentől kezdve jóvá teszem az életet, és ehhez tényleg csak ennyi kell, hogy saját magadban megfordítod a hozzáállást ahhoz, hogy hogyan tekintesz te magadra. És akkor itt most ehhez kapcsolódik, hogy a bejegyzéseknél, illetve majd itt a leírásban találsz, hogy pontosan erre a szituációra kezdtem el január 1-ével megváltoztatom az életem bejegyzés sorozatot, és 15 pontban írom össze, hogy miért gondolom én, hogy érdemes vagyok arra, és te is, hogyha így gondolod és követsz, miért vagyunk érdemesek arra, hogy
másképp lássuk az életünket, és a jó, a szép és a boldog oldalát éljük meg, és annak az első lépése az, hogy ezt a hiányérzetet, ezt a veszteségérzést, ezt a belső gyermek sérülésünket, mert hogy ezek szinte mindig ebből erednek, ezt félretegyük, kiiktassuk az életünkből, és csak ezzel az egy mozdulattal már meg tudjuk változtatni a dolgok menetét. És valahogy erről szólnak ezek a lapok, érdekes mód. Tehát a 2-es csoportot választóknál ez az évelei nagy kulcs feladat, nagy kulcs momentum, hogy ebbe lehet beleállni, talán egész évre is vonatkozhat ez a feladat, és hogyha ezt most itt megnézted velem, vagy hát ezt a videót, akkor nagyon köszönöm, hogy itt vagy, és megnézed, és köszönöm szépen, hogyha tetszik és lájkolod, vagy ha még nem iratkoztál fel, akkor feliratkozol. Ha bármilyen segítségre van szükséged, akkor lent megtalálod, de egyébként pedig minden jót kívánok nektek. Sziasztok!